címe a mi osztályunk. Ez a vakáció felirat. Ezek a padok. Azok mi? 2 vámpír. Kísértik a 8. osztályt. Ez a 2 bukocom. Kár, hogy az egyik kötös, másik 3. Ezek a megasztánok. Utolsó nap nem tettnek semmit, foci tárka. Ott meg anyu. Az egyik egy rokkos vámpír. Az egyik tubegöl, az a csöves lány, a másik meg Drudy. Nem tudom, mit jelent ez. Flippy. Nem tudom mi az.